Na figyeljünk. Ez most amúgy live? Ez így komoly? Nem akarom, hogy lássák az orkonia. De tényleg bár lesz a műsorban? Végre. Nagyon jó! Ez túl részeg vagyok, ne haragudjatok! Miért nem látszik? A kollégák azok nem józanok. Lemerültem. Mit ittam eddig? Mami. Mindenféle italt ittam. Szerintem mindenki egy kicsit józanabb, ami nem rossz dolog. Ez most amúgy miben lesz benne? Élelmiszeripari gépkezelő vagyok, mint gépkezelő. A Focus Reporter női nagyon-nagyon szeretem. Mindegyiknek csinálnák egy gyereket. Hát én is. Ez feltétlen muszáj egyébként. Hogyne, persze. Nagyon csinosak. Vannak csinos egyedek. A hétfőn jöjjön be és meglátja. Mint a kollégájával. Mint a tárgyágon kisegítek a terőségnek Az ő főnöke vagyok. Mit csodáltat csinált a kolléganő? Hát ügyfelekkel való kapcsolattartás. Nem elég hangsúlyos az állam. Hát én ilyen... Ez a világ, ez a világ, ez a új világ. Japánban vagyok ilyen gépkezelő. Államat szerettem volna, hogyha a David Hasselhoffos van egy bevágás, de nem jött össze. Hangon a színvonala megvan persze. Hát... 2 éve. Az ilyen szelektív gyülekezés. Még egyszer a kérdés lehetne? Szelektív gyülekezés. Hát az egész jó volt. Szuper jó. Ez kell. Ez kell kikülönni magukból, ami van. Még itt is dolgoznom kell? Látja, hogy én nekem kell, hogy a takítás végre nem? Hogyne, nagyon, meg. Most jöttem vissza, meg. Sokkal a műszakvezető. Nem jöttünk együtt, de... Nagyon jó a társaság, nagyon jó a zene. Ígyatok majd inkább. Na azért a diszkó is most már kezd alakulni. Voltam már jobb helyzetben is. Mindenki teljesen rendben van. Várjál. Kizárólag csak alkoholmentes italt. Kollégám, persze. Kollégája. Ki felvette azt a ruhát, amit a legrövidebbnek ítélt. Ott olyan öltözékben vannak, hogy nem lát semmit az ember. Rendkívül fantasztikusan. Meg vagyok elégedve, köszönöm. Nagyon, nem látszik. Nagyon régóta. Én adok el mindent, amit ez a cég csinál. Nélkülünk nincsen a gyártás. Dehogy, Perszungáriánál még nem dolgoztam sosem. Az nagyon jó. Ma fog nyerni az X-faktoron, aki választott. Remek. Nagyon jó. Kellemesen csalódtam. Jó, mondjuk ez hülyeség, mondjuk ez egész, jó? Köszönjük szépen!